Örülök mindenkit, ez egy újabb videó lenne, és azért vagyok mínusz 25 000 valamennyiben, mert a testvérem, ugyebár, annyit ütközött a kamionon, meg kellett javítatni. Mert nem tud vezetni se. Amilyen hülye. No, nem hülye, bocsánat. Sorry. De nem tud vezetni. Szó szerint. Nem tud vezetni. Nem tud vezetni. Igen, ez az ETS2 második része. Igen, második rész. Reméljük jó autónk lesz. Lehet kell folytassunk el rakományt, mint a tesó elkezdett utána. Csak arra mentem, hogy az indíts gombra mentem. Ennyi. Hát itten valamit át kell beállításokra. Utána felvittem maxra a grafikát is. Igen, látszik nagyobb az FPS-ünk. Hamarabb be is tölti. Na, meglátjuk, mi lesz. Igen, még nincsen meg a fülesem, de majd meg lesz. Na, majd beindulok a igen, mert maxos grafikára húztam, aztán lehet nem bírja. Hát laggolni. Balsó, de nem hiszem. Felvételben szerintem nem laggol. Reméljük, hogy nem laggol. Elmondjuk valaki, nem lag. Én itt csomagig kell menjek. Hát. Jól van, elmenjünk és akkor a teljeskedő a rész lesz, utána jön meg a harmadik rész, másképp nem tudom megmondani. Igen, ugrott a kutya. Ugatja a macskát. Egyébként igen, a Bogya Kuripintyó feliratkozott rám, az én csatornám. De ott megláthatjátok a profilomat, annál és mindjárt annál a csatornának, az én csatornám. Úgy is bejártuk a ZR csapat, és van 22 videó, vagy 25. Persze nézem azt a GPS-t, hogy ne eltévedjek össze. Elég lesz visszajönni.
100-zal lehet menni, mi? Menjél már, 100-zal lehessen menni. A kis autóknak lehet, hogy lehet menni 100-zal, de én nem tudok menni 100-zal. Most rakományt fizet. Na, lehet már ma még este 5-kor, 6-kor, hát feltöltök egy GTA San Andreas-os videót, valami. De azt hiszem ezen a héten lesz egy ilyen live hangout. Máshol nem tudom most csinálni, azért lesz ott. És ottan bemutatom például a trofémat, ha tudom. És úgy felosztom a képet, hogy látszódjon a játék is. Én most akartok csinálni videót. Lehet veszek videókártyát is. Na. Ha annyi van. Tesóm, ez mindig megy össze-vissza. Hiába nagyobb mindig. Legalább ügyelek a kamionra, amit vettem a céghez. Még gyűjtöttem volna a pénzemet. Volt 5000 valamennyi, meg elszóltam, mert összetörte a kamiont 60 valahány százalékra. Aztán most megkapom a pénzt és lehúzzák aztán. Addig fog menni, még el nem ér is a pénzt. Hanem már megint gyűjtöttem felfelé, vagy a kamion. Ha lesz munkásom, akkor már könnyebben megy, mert akkor már több pénzt fogok kapni. Nem figyelek egész. Figyelek videóztam már. Az előbbi videó elég hosszú, 15 perc. De az képest jó is. Én szerintem jó lett. Ti szerintetek? A ti véleményeteket várom. Jaj, hölgyerek, ilyen... A faszom, nem látok semmit megint. No, ne! De megkezdhetünk úgy profilot, érted? Amire nem tudsz semmit csinálni. Hát ez a videó ennyi lenne. Sziasztok! Új profilra fogok érkezni. Ciao.